Jelenben a 27. tavaszi emléknapjának semmiét felsorakoztak, kérek engedélyt a szemmel megtartására. Az engedélyt megérem. Érted? Damján is mindig azt mondta, hogy a hadsereg, vagy saját hadtestvének ereje a váratlanságban és a szurony rohamban rejlik. A két szárnyon, 49 áprilisában, a jobb szárnyon, meg a bal szárnyon is megtörtént a két lovasság összeütközése. Nagyon érdekesek ezek a lovas ütközetek 1848-49-ben a szabadságharc alapnak. Hát azt kell mondjuk, hogy a szemben álló felek esetében itt soha nem az volt a cél, hogy minél több halottat gyártsunk. A huszárnak is, mint könnyű lovasnak elsősorban az volt a célja, hogy minél több ellenséges katonát megsebesítsen. Mert a sebesült katona az bizony egy hétre, két hétre, egy hónapra, két hónapra kiesett az eseményekből. Az élő erőnek nem a megsemmisítése, sokkal inkább a kisebbítése volt mindig a cél. Mondhatjuk talán azt is, hogy egy picikét humánus hadviselés az, ami 1848-49-ben zajlott Magyarországon. Szolgáló császári királyi alakulatokból azok, akik lengyel származásúak voltak, nem egy esetben szintén beállnak a lengyel légióba, olykor még a a gyalogság tehát ebből a szempontból pontosan lehet ezt a harcászat. Többnyire voltak, ennek megvolt az előnye, és sortüzekkel próbálták az ellenséget távol tartani, illetve az ellenség soraiban használt gyalogsági tűzszerek a őket lovassággal szerintem alkalmazzák, mind a honvéd egyes lövéseket adtak le a lovasokra, de sokkal fontosabb volt a tűzelő menetet, és szeretném még egyszer megismételni azt, hogy ezen a félő végződőnek megpróbálták megőrizni saját életüket. Kivészképpen megmaradt a magyar hadsereg, felmentő erő, és megpróbálják a magyar gyalogságot megmenteni a császári lovasok állandó zaklatása elől. Csak nagyon jól lehet látni, hogy a magyar huszárok a lovasságon belül nem csak magyarok, és huszárok harcolnak. A saját kormányok ki, és ezek a honvédseregben megkülönböztetni. Nagyon színes forgatagot adtak tehát a huszárok. Dologba találja magát szemben, szabotással például. Nekünk Jókai híres regényében Lőcsei Fenyőr azt mondta, hogyha visszaemlékeznek rá, hogy Lőcse városában, amikor Fabricius polgármester és Korkonai ezredes a város egyik védője megpróbált hadi helyzet következett be. És minden ez egy kötelmetszében majdnem minden eseményünk jelen volt, az városságunkkal tűntett ki. Miközben április 6-án késő délután fordulnak a falun fele, de azt látjuk, hogy a gyorsan nagyon nézetelesen próbál területet foglalni, és nagyon nézetelesen próbál előjönni a tisztelni. A csapat követelők mindig azt határozta meg, hogy nagyon tudja a másik által elfoglalt pozíciót, megáll elszállás, még tudja a másikat kivezetni. És azt mondja, a királyerdő északi csúcska volt az a kulcs pozíció, amely eldöntötte a csapat végül kivenek elé.
vezetéssel, döntőekkel irányítják. Ezt halljuk most is. Minden döntő csatát, a csaták döntő vonulatához felsorakozott alakulatok nagy rohanba zajlik most is. A gyalogság megpróbál előretörni, megpróbálja az ellenség tüzérségét, ágyúit elfoglalni, elhallgattatni. Szabadságharcban nem egyszer volt arra például, nem csak mi, hanem a császáriakos is komoly lövegeket foglaltak el a másik féltől, és ezekkel bizony adott esetben bennünket is lőttek. Október április 6-án kezdtek késő este jött vége a kiseszegünket. Most a győzelmet egy biztosabb zálognál volt, és ez az évben nap is. Itt Kiseszeg környékén is megtörtént ez. Fontos adataink nincsenek sajnos arról, hogy Kiseszegnél hány magyar halott és sebesült. De fontos tudások, hogy 800 000 becsülik ezt. A császáriak vereségéről, valamivel veszteségéről, valamivel pontosabb információk vannak. 1500 főre tehető halottakban, sebesültekben és hadifoglyokban, mert hát, ahogy látjuk itt is, a magyar gyalogságnak sikerült elfoglalni, sikerült elfogni a császári gyalogság jelentős részét. A két fél között volt egy elgyakorlagos megegyezés, habár 48 őszén, 48 december, 49 januárjában Mészáros Lázár akkori hadügyminiszternek külön levelet kellett írni Vintis Géznek, amelyben fölhívta a figyelmét az akkori császári fővezérnek arra, hogy a magyar hadifoglyokban emberségesen bánjanak, mert ellenkező esetben minden kivégzett magyar hadifogolyért 10 császár hadifoglyok fognak kivégezni. Erre azért nem igen került sor 48-49-ben. Mint jeleztem, ha lehet ilyet mondani, ez még egy humánus háború, ahol elsősorban nem az a cél, hogy minél több ellenséges katonát kivégezzünk, minél több ellenséges katonát megöljünk. A tavaszi hadjárat zsenialitása és szépsége valójában abban van, hogy nagyjából másfél hónap leforgása alatt az ország szabaddá tudta tenni önmagát, és talán még egyszer erre azért volt lehetőség, ez azért következhetett be, mert egy nemzet, egy ország fogott össze 48-49-ben, és ismerte fel azt, hogy az alkotmány megvédéséhez szinte minden erejét és energiáját mozgósítani kell. A csaták után a veszteségek felmérése után, veszteségek felmérését követően megtörténik mindig az alakulatok rendezése, hiszen csata közben nem egy esetben az alakulatok zászlóalja legénysége összekeveredett. Ezért van az, hogy a közvetlenül csata után írt első jelentésekben nagyon sok esetben szerepelnek eltűntek. Eltűnt 20-30-40 ember, ők többnyire nem dezertáltak, hanem a csata közben keveredtek el más zászlóaljak az alakulatokhoz, és többnyire fél nappal, egy nappal később megtalálták a saját helyüket, és visszacsatlakoztak abba az alakulatba, ahova eredetileg is tartoztak. Az eltűntek tehát többnyire mindig előkerülnek. A győztes csata után most megtörténik a csapatok rendezése, hogy jeleztem az előbb is felvonulása. És a felvonulás után egy tiszteltő tisztviselő